1914. júliusában vagyunk, egy merénylet után Bécs hadüzenetet nyújt be Szerbia számára, elindul az első világháború, a mozgósítás. Milyen erőkkel bírt a gyalogság ebben az időben? Hányan indulnak el a frontra, parancsnok úr? 102 gyalogezred van a háború kezdetén, 1914-ben a monarchiában, közös gyalogezred, és 32 gyalogezred van a Magyar Királyi Honvédség. Emellett természetesen ugye létezik a Magyar Királyi Honvédségnek a párja, ugye osztrák területen az úgynevezett Landwehr, illetve ugyanannyi névfelkelő ezredet, illetve zászlóját majd később ezredet hoznak létre a Magyar Királyi Honvédség, Magyar Királyság területén is, tehát a Magyar Királyi Honvédség érdekszférájában, mint az osztrák birodalmi területeken, ott pedig Landsturm néven. Tehát a gyalogság hasonlóképpen szerveződik, mint más fegyvernem. A fegyvernemek királynőjének hívják, és a behívott állomány nagyjából háromnegyedét, tehát a hadsereg gerincét alkotja. A gyalogság az, aki területeket tud elfoglalni, a gyalogság az, aki puskatűzzel vagy géppuskatűzzel el tudja árasztani az ellenséget, és a gyalogság az, aki az első vonalakban harcol. A gyalogságot támogatja a tüzérség a saját hatalmas tűzerejével, a lovasságnak is megvan ebben a maga felderítő, illetve az átütő ereje is, ugye a lovasság klasszikus tevékenységnél fogva, és nagyon fontos szerepet játszanak a műszaki csapatok. Azt látni kell, hogy a közös haderő, ugye a berendszeresített hadtestek jelentős része magyar ajkú legénységgel rendelkezik, így a gyalogezredek is, ahogy említettem, de ugyanez a helyzet a lovasságnál, ott még némiképp nyilván a huszárezredeket magyar kiegészítésű területekről nyerik, más konstelláció létezik a tüzérségnél, és megint csak más a műszakiaknál, ahol körülbelül a 40%-a az állománynak a magyar területekről verbúválódott legénység. A tisztek tekintetében természetesen más a helyzet, illetve az altiszteknél. Mennyire fontos a nyelv? Ugye itt magyar ajkú legénységről beszéltek, mennyire fontos, hogy németül vagy éppen magyarul folyik a kommunikáció? A közös hadseregben a szolgálat és a vezényleti nyelv az a német, már 1867-től fogva. Érdekes módon például a magyar kiegészítésű ezredeknél viszont létezett a magyar, mint ezrednyelv, tehát gyakorlatilag ott az ott szolgáló tiszteknek ezt a nyelvet, nevezetesen a magyart is jól kellett tudnia, hiszen a legénységgel valamilyen formában érintkeznie kellett nap, mint nap. Nagyon érdekes ez a dolog a nyelvek tekintetében, hiszen a Magyar Királyi Honvédség alakulatain belül is léteznek többnyire nem magyar kiegészítésű alakulatok, például a horvát legénységgel rendelkező gyalogezredek, amely zágrábi katonai kerületnek a gyalogezredeinek a legénysége 99%-ban horvát fiúból állt, úgyhogy nyilván itt az ezrednyelv a horvát volt, de rendelet kötelezte a tiszteket arra, hogyha 20%-nál nagyobb a legénység aránya, a nemzetiségi aránya, akkor köteles volt azt a nyelvet is valamilyen szinten beszélni, mi több, ebből 3 évente vizsgázni is kellett, és rendeleti szinten kötelezték őket arra, hogy megtanulják azt a nyelvet, és nem léphettek elő rendfokozatban, hogyha ezt megfelelő szinten nem ismerték. A háború kezdetén ebből a 102 gyalogezredből 47 gyalogezred magyar területön nyerte a kiegészítését, tehát jelentős számban, majdnem a fele, igen, jelentős számban szolgáltak a Magyar Királyság területére bevonult katonák, gyalogos katonák, de még egyszer mondom, nem jelentette azt, hogy ezek valójában magyar anyanyelvűek lettek volna, hiszen a Magyar Királyság is számos nemzetiségből állott. Meglehetősen bonyolult volt ez a helyzet, de azért volt közös nevező, vagy a német, vagy pedig a magyar vezéleti nyelv, nem beszélve a létező ezrednyelvekről. A lovasságnak nyilván más, hiszen ott a 16-20 ezred mindegyike Magyarországról nyerte a kiegészítést, itt most a közös huszárezredekről beszélek, és a 10 honvéd huszárezred is nyilván magyar területről. De ez azt hiszem nem annyira meglepő, hiszen lovas nemzet lévén a magyarok ebben nyilván elsődleges szerepet játszottak. Egy nagyon érdekes bajtársi kapcsolatok rendszere tartja össze a huszárokat. Ugye eleve, ahogy beszéltünk is, ez egy elit fegyvernem, tehát ide azért
azokat az embereket hívják be, amelyek eleve civil életben is többnyire lóval dolgoznak, többnyire közelebbi kapcsolatba kerülnek ezzel az állattal. A másik része, tehát a tisztek, és az főleg a tiszti része a huszárságnak, ugye régi tradíciókat követve, régi huszár dinasztiákból származnak, és ezekben nemesi dinasztiák is, hiszen ha megnézzük a nádasdiakat, megnézzük az andrásiakat, mind-mind a hazát kellett szolgálni, akkor ezt lovon tették, mint huszárok. Tehát ez a fajta szellemiség, ez végig vonul a huszárokon. Nyilvánvalóan a háború kezdetén a huszárság, a lovasság a klasszikus kiképzést kapta, tehát találkozó ütközetekben, klasszikus lovas csatában megfutamítani az ellenséget. A kiképzés része volt ugyanaz, hogy lóról szállva az ellenséget megállítva fognak védelemben harcot vívni, de ez gyakorlatilag ezt elhanyagolták. És a háború első heteiben, tehát itt 1911. augusztusáról van szó, amikor az úgynevezett hadműveleti lovas felderítést hajtják végre az orosz fronton, ott néhány ilyen klasszikus lovas ütközetre is sor kerül, Gorodoknál, Stoyanovnál, illetve Jaroszlavicénél, amikor a szemben álló orosz parancsnokok is azt nyilatkozták, hogy ilyen gyönyörű lovasrohamot utoljára csak az orosz-japán háborúban láttak. A kiképzés az mennyire működött az első világháború ideje alatt a tüzérek, a gyalogosok, az éppen frontra induló más katonák számára? A tüzérség évtizedeig nem létezett a Magyar Királyi Honvédségben, csak közös haderőben volt tüzérség. Ott ugyan szolgáltak magyar származású katonák, természetesen magyar ajkú tisztek is szolgáltak ebben a tüzérségben, de a Magyar Királyi Honvédségnek nem volt önálló tüzérsége. Ezt 1912-es véderőtörvény teszi lehetővé, amely nyilvánvalóan nem tudta a közeledő, vagy sejteni lehetett, hogy a háború küszöbön van, nem tudta ezt tovább elviselni, ezt a szorítást, hogy a Magyar Királyi Honvédségnek ne legyen önálló tüzérsége, ezért engedélyezte. A Ludovikán felállították a tüzérosztályt, 1913. március 1-ével hivatalosan létrehozták az önálló Magyar Királyi Honvéd tüzérséget, és az alakulatonnak a felállítása meg is kezdődött. Először 8 tüzérosztály, illetve 8 tábor, illetve egy lovasosztályjal, ami később ezredekké szerveződtek, de a háború alatt ez is óriási fejlődésen ment keresztül, hiszen a kezdeti 40-50 tüzérütegről a háború végére 249 tüzérüteg keletkezett, mindazonáltal, hogy a veszteségeket is számba veszük. Mennyi esélye volt egy gyalogosnak, hogy valamilyen sebesülést szerez, kap az első világháború alatt, százalékosan mondjuk? Míg az első világháború előtti helyi háborúk során a sérülések nagy részét, mondjuk 1870-71-es porosz-francia háborúban még itt a kézifegyverek okozták alapvetően, az első világháborúban viszont már a tüzérségi srapnelek, illetve a tüzérségi lőszerek által okozott sebesülés volt a leggyakoribb. Aztán természetesen ez hozzájött a vegyi harc során, tehát a gázmérgezetteket is ide kell számítani, ez elenyésző volt a tüzérségi fegyverektől sebesülés szenvedettek számához képest. Természetesen azért a gyalogságnál az ellenséges géppuska, illetve puska golyók is egy-egy támadás során rendet vágtak a támadók soraiban, de alapvetően a tüzérség volt az a fő fegyver, nem olyan legtöbb sebesülést okozta. Uh-huh. A Magyar Királyság területéről nagyságrendileg 3.200.000 katona vonult be, és minden második megsebesült. Tehát 1,5-1,6 millió a sebesült katonának a száma. Ha szabad ideje volt egy katonának, egy gyalogosnak, akkor mit csinált? Elsősorban pihent. Hiszen hozzá kell tenni, hogy ez az 1 hét, 10 nap, amit az első vonalban töltött, az
nem csak fizikai értelemben, hanem pszichikailag is megviselte a katonákat. Tehát olyan sokkot éltek át, például az olasz fronton folyamatosan ágyúzták a szemben lévő olasz tüzérség a vonalainkat. Tehát gyakorlatilag ezt feldolgozni, ez egy komoly teljesítmény volt. Pihentek, feltöltötték a készleteket, a lőszerkészletet, az élelmiszerkészletet, de gondoskodtak azért arról is, hogy a tábori moziban mondjuk filmeladásokat nézhessenek a katonák, fürödhettek, közben fertőtlenítették a ruházatukat, az elhasználódott ruhát, illetve fegyverzetet is ekkor pótolták, illetve akinek szerencséje volt, azt néhány napos szabadságra esetleg haza engedték, de ez sokszor tényleg csak annyit jelentett, hogy amíg a frontról hazaért a hátországba teszem fel Budapestre, akkor már lejárt a szabadságának a szabadságából egy vagy két nap, és akkor két-három nap után viszont vissza kellett térnie az alakulatához. Voltak bizonyos iratlan szabályok a hadviselt felek között. Általában, hogyha harc szünetek voltak, vagy tűzszünetek, akkor az ellenfél veszteségeit, a sebesülteket vagy a halottakat hagyták, hogy hátra vigyék. Nem lőttek rájuk. Nem minden időszakra, nem minden frontra igaz ez, de többnyire ezt betartották. Vagy hogyha mondjuk lőtávolságon belül élelmiszert osztanak, épp nemrég került a kezembe egy visszaemlékedés, Limanovánál írják le, hogy az oroszok hadifoglyok állítása szerint az oroszok 3-4 napja nem kaptak már rendes élelmiszerellátást, és irigykedve nézték, hogy a magyar huszároknak kiosztják a meleg ételt és a kolbászokat. És hát a meleg ételt. igen, és hát itt az állások 100-120 méterre voltak egymástól, tehát látták, mint szinte az illatát is érezték. Szinte az illatát is érezték, és átkiabáltak, hogy adjanak nekik is huszárok inteket, hogy gyertek, átérte. De nem volt egyik oldalról sem lövés, holott mondom, lőtávolságon belül voltak. Műszaki alakulatok. Beszéljünk róluk, mert nagyon fontos szerepel bírtak az első világháborúban. Mikor és mi volt a feladatuk? A műszaki alakulatok a műszaki csapatból, az úgynevezett műszaki csapatból válnak le. Ez egy nagyon érdekes időszak, hiszen a 19. század utolsó évtizedében kezd el specializálódni az úgynevezett műszaki csapat, aki jobbára addig utászokat és hidászokat takart. Volt egy elmondatuk is, ezt a háború végéig használták. Elsők a támadásban, utolsók a visszavonulásban. Talán ez nem véletlen, hiszen a támadáshoz meg kellett építeni az utakat, a hidakat, tehát nyilván a műszaki katonának elő kellett lenni, egyébként iszonyatos veszteségeket szenvedtek egy-egy folyóátkelésnél vagy hídépítésnél. Visszafelé ugyanez, hiszen a visszavonulásban ők maradtak a végére, ők rombolták a hidakat, ők rombolták az utakat, hogy az ellenség ne tudjon üldözésbe átmenni. Tehát nagyon találó elmondatuk. Mindazonáltal óriási fejlődésen mentek keresztül az első világháborúban, hiszen amíg a háború elején létezett ugye az utász, az árkász, a hidász katona, létezett már a vasúti feladatokat ellátó katona is, egy komoly közlekedési szolgálat létezett a háború elején, hiszen a vasút volt a hadsereg ütőere, vasúton vitték a katonákat, vasúton vitték az utánpótlást, vissza a sebesülteket és az elhasznált hadianyagokat, ha volt ilyen, szintén vasúton szállították. Hát ez egy nagyon komoly szakma volt. Nagyon érdekes alakulat a sziklafúró csapat. Most nem is gondolnánk rá, hogy milyen fontos volt, de ha ellátogatunk egyszer abba az arcvonalba, és megnézzük ott az isonzó arcvonalat, rájövünk, hogy irdatlan mennyiségű sziklát termeltek ki az állásoknak, a kavernáknak, a tüzérség számára, a legénység pihentetésére. És a sziklafúró alakulatok a háború közepén már 30-40 ezer fővel működtek a monarchián belül. Gépesített alakulatok, tehát olyan gépek, amit a bányászatból hoznak át egyébként. Jó része egyébként bevonult bányász gyerek volt, tehát nyilván onnan hozták be őket, ahol már légkalapáccsal meg egyéb ilyen eszközzel dolgoztak. Összefoglalva, mit lehet mondani, hol voltunk a legsikeresebbek? Én azt gondolom, hogy ne tegyünk és nem is szabad különbséget tenni a katonák között. Aki az első világháború során Magyarország területébe vonult, és ezt említettem, hogy több mint 3 millió ilyen magyar katona van. Becsülettel helytállt a maga területén, és azt gondolom, hogy nem vallott szégyent a Magyar Királyi Honvédségben, vagy akár a közös haderőben, tehát összességében vívta ki az elismerést
a háború után, és azt gondolom, hogy a mi elismerésünket is, illetve némely esetben csodálatunkat is joggal vívja ki.